Sziasztok, Pacsi mindenkinek, és én Danubia vagyok, és hát tudom, hogy igazából most a kevesebbet fogjuk egymást látni, hiszen már nem vagyok annyira aktív és jelen, mint ahogy korábban, de úgy gondoltam, hogy készítek néhány videót, és igazából arra gondoltam, hogy elkezdek nektek egy teljesen új sorozatot. Nem tudom, hogy meddig fogok jutni, meddig fogok benne érni, de nyilván én ezeket korábban veszem fel, ahogyan az utolsó videómban mondtam nektek. Meglátjuk, hogy meddig érek el benne, meddig jutunk el, és valószínűleg a maradékot, ha lesz még úgy, akkor ezt valószínűleg majd a későbbiekben tudom befejezni. Hát nem tudom, meddig fogok benne érni, de igyekszem, igyekszem. És hát emlékeztettek rá korábban, hogy már volt egy évad az Ocean Blocknak, ugye egyszer már végigvittük, és hát annyira kicsit kedvet kaptam újra ezekhez a módos Minecraftokhoz. És hát arra gondoltam, hogy mivel csak az alapszigetet próbáltuk ki, tehát az alapszigetes túlérést, így arra gondoltam, hogy akkor most próbáljuk ki a víz alatt, hogy vajon ott hogy boldogulok, illetve hogy ott hogyan kezdjük el a dolgokat, hogy szerzem be a cuccokat, hiszen ez egy fokkal nehezebb lesz, azért szigeten nagyjából úgy a kezdő cuccok megvoltak, és úgy minden rendben volt, azonban most a víz alatt leszünk, és igazából mind az építkezés, mind a anyagszerzés picit nehezebb lesz, mint ugye a sima szigetes verzióban. Hát ez egy újabb kihívás lesz, és arra gondoltam, hogy egy ilyen második évad formájában én ezt elkezdem, és meglátjuk, hogy meddig jutok el a sorozatban. Valamint ugye tervezek egy másik sorozatot, amit majd szintén láthattok, és oda viszont nagyon sok újdonság került be, úgyhogy azt mindenféleképpen szeretném majd kipróbálni. Úgyhogy én örülnék, hogyha itt maradnátok, és egy picit még látnánk egymást. Nyugodtan lájkoljatok, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek volna meg, és nyugodtan kommentben várok mindenféle fajta hozzászólást. Fogom őket olvasgatni, amint úgy ugye időm engedi, és be fogom őket szívezni. hogyha odaérek, és lesz rá egy kis időm, hiszen szívesen olvasom a kommentjeiteket. Na, de akkor vágjunk bele igazából a világunkba. Nos, mint láthatjátok, ugye egy single player-t fogok indítani. Ugye ez volt az én korábbi világom, ugye az első évados világ, ami még itt van, és még igazából megvan. Ez volt ugye a próbamappom, ahol teszteltem azt, hogy ha összeépítem így vagy úgy, az működik-e, vagy jó lesz-e, vagy stb. Ugye itt csekkoltam a dolgokat, és ez meg csak egy ilyen sima tesztvilág volt. Itt igazából csak a map, tehát magára a biomra voltam kíváncsi, de hogyha nagyon szeretnétek, akkor ebből is indíthatunk egy évadot majd. Szóval, ne arra gondoltam egyébként, hogy mivel ugye vannak ezek a main islandek, ugye mi ezen kezdtünk, ugye ez volt a kis bemelegítőnk, ugye ennek még van kétféle verziója, van a skyblockos, ugye csak vizen, aztán van egy ilyen kis szebb házikó, igazából az ennyibe különbözik, de ezek olyan, igazából megint csak a víz felett vagyunk, szóval semmi olyan extra. Így arra gondoltam, hogy ez ehelyett, ugye ez a Nether világban kezdünk, ez meg ilyen endes bajom. Ha nagyon szeretnétek, akkor ebből is készítetek majd egy évadot a későbbiekben, csak akkor légy szíves, majd kommentbe jelezzétek. Viszont én most arra gondoltam, hogy ezt a globos bajomot fogjuk elkezdeni, ugye teljesen itt leszünk a víz alatt, és igazából mindentől is elzárva, tehát a felszínre nem fogunk tudni valószínűleg felúszni. Ez meg egy igazából egy olyan sima island, ahol van egy ilyen két nagyobb fa, sokban nem különbözik, én úgy döntöttem, inkább ezt fogjuk most elkezdeni. Úgyhogy akkor generáljuk is le a kis világunkat, és mi legyen a neve, mondjuk legyen az, mondjuk, hogy legyen az, hogy mondjuk jaj, nem tudok írni, a Y-nal írok, szóval jó. Víz alatti kalandok. Szóval én itt más nem is akarok beállítani, mert szerintem szükségtelen, úgyhogy én el is indítom a kis világunkat. Ó, milyen kis pofásan nézünk itt a víz alatt elzáró, ugye mindentől. Hát
tök jól néz ki ez a glob, és ott van, fönt is vannak szigetek, akkor lehet, hogy föl tudunk úszni mégis a tetejére. Úgy néz ki, hogy a világnak föl lehet úszni a tetejére, csak ahhoz nekünk szükségük lesz majd valamilyen kis búvár felszerelésre, mert másképpen szerintem meg fogunk fulladni. Na, egy gyors körbecsekkolás, hogy mi van. Itt van itt néhány fa, virág, fű, ugye a kajának van itt szerencsére fák, úgyhogy remélhetőleg a mobok nem spónolnak be, és körülbelül ennyi, és hát van a szokásos kis cuki kis tábor tűzünk itt a map közepén. Van, úgy látom, többféle fánk. Na, meglátjuk, hogy hova jutunk el ebből. Na, lássuk akkor, hogy miket kaptunk. Ugye az inventorinkban van két kis könyvecske. Ebből az egyik ugye arra való, hogy a különböző módokhoz nyújtson nekünk segítséget. Fú, emlékszem, mennyit szarakodtam az elején, főleg mivel, hogy nem nagyon ismertem a módokat egyáltalán. Viszont remélem, hogy hát sok minden majd ismerős lesz, és nem lesz annyira nehéz összerakni a dolgokat. Ugye itt ez a könyv igazából az összes módot tartalmazza. Például, hogyha rákattintok erre, akkor kiválasztja nekem ezt az enciklopédiát, és ezt hogy tudom kinyitni? Sehogy. Ja, hát ez... És akkor hogy tudok innen visszamenni? Jó, ez valami új. Amúgy... Ja, itt van. Aha, és akkor itt nyitom ki. Jó, legalább erre rájöttem. Szuper. Na most, hogy megyek vissza a másik könyvre, azt nem tudom. Hát, mindegy, majd idővel hát, ha rájövök. Hát ez már jól indul, amúgy én már látom előre. És akkor ugye van a másik könyv, ami igazából a questeket tartalmazza itt nekünk. Ugye az első dolog az, hogy fát kell gyűjtenünk, méghozzá egy darab fát. Igyekszem nektek az érdekesebb dolgokat mutatni majd a játékban, hiszen az elején, az első évadban is sok mindent végigszenvedtünk. Úgyhogy, ja. Szóval az lesz majd egyébként a célom, hogy majd ez lesz itt úgymond egy ilyen fő terület, amit itt láttok most, ez a kis dóm, vagy ez a kis, nem is tudom, hogy nevezzem, ez a kis búra, és majd ebből négy irányba fog kifele menni utak, ahol igazából különböző állomások lesznek, és ahol majd a különböző automata rendszerek lesznek majd felépítve. Na, hát akkor szerintem vágjunk fát, sőt, hát fát vágunk igen először, úgyhogy igazából lényegtelen, hogy melyik fát. Vágjuk ki, csak ne gyullasztanám ki magamat. És nagyon fontos, hogy legalább egy darab facsemetét majd szerezzünk vissza, mert hogy az kelleni fog. Aj. Most még az elején ugye nehezebb, mert ugye itt van ez, de ezt már meg is alkottuk. És ugye amikor egy ilyen kis részt teljesítünk, ugye egy adott kis questet, akkor kapunk különböző jutalmakat. És kaptam egy ládát, meg kaptam egy aranyalmát, úgyhogy a láda az amúgy nem is kaptam ládát. Akkor miért azt mutatta, hogy ládát kapok? Halló. Azt mutatta, hogy ládát kapok. Ja, random reward. Ja, akkor nem chestet kapok, hanem tényleg random rewardot. Tehát ad egy almást, meg egy random rewardot, csodálatos. Na hát akkor még itt ez úgy is bomlik le itt ez a fa, szerintem még ami van, azt itt vágjuk ki, és akkor készítünk eszközöket, csinálok egy kis búzát majd, mert az is kelleni fog, ugye a kajának, nem sok, kiütöttem véletlen ezt a csodálatos fákját, ezt azért hagyjuk még itt. Jó. Igazából, hogy a questeket elnézzük, akkor nekünk majd szükségünk lesz. Lehet, hogy nem itt a kezdőben van, hanem az Exploration-ön belül erre a színmódra, ugyanis ezzel tudunk majd eljutni messzebbre. Ugye hát ez az a baj, hogy nagyon sok minden kell, de erre lesz szükségünk, mert meg ugye az oxigén palackra, hogy messzebbre el tudjunk majd menni, meg a felszínre föl tudjunk majd menni, mert szerintem nem fogunk tudni odáig leúszni, hogy megszerezzük a dolgokat. Hát oké.
Tehát, hogy egy ilyen hajót is kell majd valahogy csinálnunk. Na, ezért most már készítek valami eszközt most már, mert itt vagyunk, és itt az idő. Illetve haladunk tovább a alapquestekkel, és akkor ezek egy picit fognak nekünk segíteni abban, hogy egyről a kettőre tudhassunk jutni. Vagy juthassunk, nem tudok beszélni értelmesen se. Mondjuk, nem meglepő, na mindegy. Ez jó, mert már van 9 facsemeténk, szóval ez azt jelenti, hogy lesz elég fánk. Ez így jó lesz. És akkor mindjárt ezt még kiütjük, és akkor utána készítünk egy ilyen kis eszközöket most már. Ezek meg úgy is itt szépen esnek szét, és igazából ezeket utólag is össze tudom majd szedni. Készítek egy kis ládát is, és akkor... Szóval nem lesz gond, szerintem ide a kis tüzecskénk mellé be randalírozunk, és akkor én egyelőre lerakom ezt ide, csak nem gyulladt ki, gondolom. Készítek egy ládát, hogy tudjunk bele pakolni. És akkor készítünk egy baltát, egy fabaltát jelen pillanat. Bár nem tudom, ezek meddig fognak lenni, várjatok. Lehet, hogy ezek amúgy kikampetszorolódnak hamar, mert nem biztos, hogy sokáig fog jutni. Nem tudom, ezzel meddig tudok ütni. Amúgy lehet, hogy tényleg a tinkerszkél sajnos. Aha, ez be is tört. Hát igen, a tinkerszkél akkor majd megcsinálunk. Csak ahhoz meg megint cuccok kellenek, úgyhogy hát ez rip. Akkor egyelőre nagyon még eszközeim sem lesznek. Csodás. Akkor mégiscsak. Igen, akkor jól emlékeztem, hogy sajnos a Tinkers fog nekünk kelleni majd ezerrel, mert másképp nem tudunk más eszközöket gyártani sajnos. Van egy kevés homokunk, van egy kevés vízünk, az jó, mert akkor oda tudok búzát ültetni, és akkor azzal tudunk majd egy kis kaját csinálni. Oké, itt már szépen ki is hullott minden, de hát csak éhen halni úgy látszik nem fogunk, mert hogy van almánk. Igazából a questekkel egyébként teljes mértékben ráérünk, mert hogyha itt visszamegyek a Startedbe, ugye készíteni kell ugye először ezeket, és akkor jaj, már emlékszem, tényleg, tehát ezek voltak az alap tingerszek, hogy ezeket kellett lekraftolni, ez viszont szükségem lesz fára, mert ezek sok fát esznek, és akkor így tudok eszközöket. Ah, tényleg, most már emlékszem, basszus, tényleg úgy volt, hogy volt az a fajta, amikor ki kellett sütni, ugye a tinkerszek keresztül az ércekből a különböző eszközöket, vagy volt az, amikor össze tudtál elméletileg alap dolgokat kraftolni. Jaj, de jó, hogy megnéztem amúgy, mert picit így most már emlékszem, hogy ja, tényleg, meg kellett csinálni a kis különböző mintákat, és akkor úgy tudtam eszközöket gyártani. Úgyhogy kinyitjuk az utolsó fát, és akkor utána nekiállunk ennek a tinkerces alap dolgoknak, mert ezek ugye fontos részei az egész kezdetének, hiszen itt tudunk először eszközöket gyártani, amikkel egy picit gyorsabban lehet majd haladni. Úgyhogy most egyelőre befejezem még a fáknak a kicsapkodását. Van fa, aha. Még itt maradt egy, azért nem hullott le. Még mindig van egy fa. Na, most már essél szét darabokra, köszönöm. Jó, a fákjákat nem fogom eltüntetni, nehogy ide spónoljon valami csúnyaság. Mert ha itt berobban nekem bármi, vagy mit tudom én, akkor az azért nem lesz vicces. Semmitek, ez az utolsó fa, és akkor ezzel itt meg is leszünk.
azt mondja, hogy először is nézzük ezt a stationt, ezt hogy kell lekraftolni. Azt mondja, kell hozzá ez a papírlap, meg kell hozzá két ilyen. Ezt hogy kell lekraftolni? Aha, tényleg már emlékszem. Jó. Mindenre, amire most nincs szükségem, azt én így kirakom. Igazából használhatjuk ezt a fát hozzá, mert ebből igazából több van. És akkor ebből még csinálunk pár darabot, így, csinálunk pár darab ilyen papírizét, mert ugye ezek is fognak kelleni egyébként. Csinálunk pár darabot, nagyon jó, megvannak a papírok, és akkor ugye a stationt azt így tudjuk lecraftolni, hogy pavám, megvagy. Ugye ennek a stationnek az a jó, vagy hát a pozitív oldala, hogy ugye ezt lehet majd később használni úgy, mint egy crafting table, tehát igazából erre nem lesz feltétlenül szükségünk. Na nézzük a következőt, ugye ezt a kettőt megcsináltuk, és akkor a part builder-t fogjuk most lecraftolni még, mert azt is kéri, hogy volt már, elfelejtettem. Nem így volt szerintem. Nem így volt. Hogy volt? Elfelejtettem. Várjatok, legegyszerűbb szerintem, ha ide beírom, hogy port. Itt van. Ja, csak két izé kell hozzá, így. Ez csak ilyen magas. Csodálatos, ez is megvan. Nagyon jó. És akkor ide tesszük. És akkor ugye itt vannak a dolgok. Látjátok, ezek egyik, mint ha egymás mellé teszitek őket, akkor ezek össze vannak kapcsolódva, szóval ezeket, ha egymás után kattintatok, nem kell mindig kilépni az egyes stationökből. És akkor, ha rámegyünk erre a kis dologra, azt mondja, hogy craftoljunk mondjuk egy wood pickaxe-t. Úristen, hogy kellett már ezt? Az a baj, hogy én annyira elfelejtettem. Várjatok csak, igen, ez kell nekem, hogy ilyet hogy tudok craftolni. Ja igen, már emlékszem. Tehát kell a part builder, és akkor jó. De egy ilyet hogy csinálok? Várjatok csak. De ha én ezt ide belerakom. Ja így, ja tényleg, és akkor ki tudom választani, ami kell. Elméletileg nekem, de miért nem tudok rá kattintozni? Fordítva kell? Nem hiszem. És ez hogy, miért nem adja ki? Kevés hozzá az anyag? Ja, kevés hozzá az anyag. Aha. Már értem, mi volt a baj. És akkor elméletileg nem ebbe, hanem ebbe. Ugye, ha én ide teszem, hogy van? Ide kell tenni? Várjatok. Már nem. Hol tudom én ezt összekraftolni? Na várjatok, most meg kell néznem, hogy ezt hol tudom összekraftolni? Egybe. Azt már elfelejtettem. Most mit csinálsz? Ne borzolj össze! Egy külön pálcikának, lehet, jaj, külön a pálcikának is, lehet, hogy akkor a stick az nem működik, hanem külön pálcikának is kell csinálnom ilyen szutykot, igen, ez a tool handle, így van, és akkor elméletileg most tudnám valahogy összerakni, ugye, hogy így, az a baj, nem emlékszem már, hogy kellett ezt összerakni, de mindjárt rájövök talán, ha minden jó megy. De lehet, hogy nem ez az, ahol össze kellett építeni. Várjál le. Ezt nem tudom berakni ide. Ez... Jaj, mert megint a sticket próbálom berakni amúgy. Ügyes vagyok. Nem. Valami még hiányzik szerintem. Állj. Jaj! Jó! Rájöttem közben. Oké, megvan. Megvan. Szépen lassan meg lesz. Kell hozzá egy ilyen X is. Nagyon jó. Akkor csinálunk X-eket is, mert az is kell hozzá. Csinálunk egy pár darab X-et a biztonság kedvéért. Meg még szükségem lesz fára, úgyhogy ugye kell majd a
Baltához és a többiekhez is. Még egy ilyet csinálunk, meg azt hiszem este a Baltához. Igen. Jó. Oké. Akkor ezek itt megvannak. És akkor most már fog menni. Ugye kiválasztom a... ezt ide rakom. Na, csak meg lett. Jó van, ügyesek vagyunk, csak rájöttem. És akkor meg is van a baltánk. És akkor most jön ez. Azért csinálunk egy csákányt is. Várj ott. És akkor nézzük már meg, hogy a kapához nekem mi kell, mert egy kapát is akarok csinálni. Small axe tool bring. Nem tudom melyik a... Vagy lehet, hogy a... az simán működik úgy, ahogy működik. Nem emlékszem, melyik volt a... Vagy mivel? Vagy ha jobb klikkeltem valamelyik eszközzel, akkor... Ugye kellett egy ilyen a karnak biztosan. Hát csinálunk egy fakardot, bár annyira nem elsődleges még. De ez túlhendül, ez nem lesz jó. Vaszeg, ez kell nekem. Bár nem biztos, megpróbáljuk majd azzal is összerakni. Most azon gondolkodom, hogy... hogy volt, vagy lehet, hogy kapát azt tudok simán csinálni, és ugye az nem kell hozzá külön. De ugye megnézzük még, hogy... hogy kell a kardot összerakni. Ezt a sima. Ja, és akkor két ilyen picike kell hozzá. Akkor kell még csinálnom egy ilyen picikét. Ez. Jó, egy ilyen sima kis alapkardot akarok most én. Ja nem, itt van. Ez kell nekem. Meg van ugyebár ez. De most ez kell nekem. Igazából. Így van, van egy kard. És akkor ez volt az, ami... ami nekem kellett, hogy ez kellett egy csákány, meg egy bolt a fej. Jó. Kell egy csákány, meg egy bolt a fej. Rendben van. Jó, csak elfogyott a papírlapom. Ugye csinálunk még papírlapot. Azt, hogy is, ezt így kellett. Ja. Na, meg lesz. Kezdek emlékezgetni ezekre a dolgokra. Úgyhogy nem. Nem vesztünk el, megvan. Csodás. És akkor kell még hozzá, szerintem, hogy handle is. Jó. Oké, meg vagyunk. És akkor itt meg összeépítjük ezt. Vagy nem, várjatok, nem az kell hozzá. Ez mi? De nem, ez se az szerintem, ami nekem kell. Nem, azt hiszem ez volt a kapa. Igen, én úgy emlékszem, hogy igen, ez volt a kapa. És akkor elméletileg, hogyha én most ide jövök, akkor ezt vagy föl tudom. Jobb. Aha, ez volt a kapa. Reméljük. Mindjárt akkor vagy elvetni. Még ezt lehet, hogy pont nem. Nem, ez nem kapa. Vagy simán balklikkel, nem, balklikkel kifelé. Ez a rák, nem, ez olyan, mint valami ásó inkább. Akkor lehet, hogy a kapa csak simán kapa, mindjárt majd megnézzük. Na, még ezt kitalálom, vagy amíg rá ezt emlékezek. De az a baj, hogy szerintem ez a kasza, tehát ezzel érdemes a füvet nyerbálni. Úgy emlékszem, hogy ez volt a kasza, és ezzel érdemes a füvet nyerbálni, mert több mindent kapunk. Szóval kell az egy ilyen fablid, X, meg egy ilyen valami. Hát mindjárt megnézzük. Csak kelleni fog még fa. Igazából most, amíg belejövök, aztán utána meg már jobb lesz. Kellni fog egy ilyen kis handle, meg kellni fog egy ilyen small blade,
Na nézzük meg. Azt hiszem Small Blade kellett hozzá. Igen. Meg egy X. És akkor ez nem belőle. Ugye megnézzük, hogy vajon ezzel tudok-e földet kapálni. Ó, ez az! Ez a kapa! Ez lesz a kapa. Jó, megvan a kapa, akkor ez akkor valószínűleg ilyen fára is jó, meg kőre is jó valószínű. Jó, nagyon jó, oké. Rendben van, ez megvan, csodálatos. És ugye ebből, ugye a fa után, majd ha ezt kicserélem kőre, akkor tudok már kőeszközöket is készíteni. Logikus. Na, ezzel előrébb is vagyok. Az R volt a Tinkers. Jó. Na hát most nincs egy darab Tinkersem sem még. Na hát akkor próbáljuk meg a... találni olyan magot. Ó, van egy krumpling, ez már jó. Ami esetleg nekünk jó lehet. Kiütjük a virágokat is, mert őszinte leszek, engem csak zavarnak. Ó, ez milyen mag? Na, akkor azt mondja, hogy ezt egyenlőre kirakjuk, ezt is, most egyenlőre ezekre sincs hirtelen szükség, most az eszközök nem kellenek feltétlenül. Ezeket itt összeszedjük közben. Ezek majd jók lesznek, ha esetleg majd lesznek állatkáink, és akkor akarunk valamit. Van strawberry, jól láttam? Aha, strawberry seeds. Van egy ilyen kis domb, ezt egyelőre meghagyjuk, ezt a kis dombot itt, majd esetleg átkerül, elkerül, vagy majd kicsit máshogy lesz, ezt még nem tudom. Egyelőre maradhat itt, nem zavar senkit. Ó, mennyi virág van még itt a földön nekem. Nagyon itt hörög a zombika. Kis vízzi zombi. Na mennyi krumplim lett hirtelen. Na, hát elég sok virág van össze-vissza, nagyon sokféle magunk lett. Ebből nekem most igazából én maradok az alapnál. Egyébként szerintem fölösleges mindenféle ilyen magokat termesztenünk. Vagy majd esetleg, hogyha lesz olyan hely, ahol esetleg lesz hely, akkor majd esetleg oda rakunk. De szerintem nincs értelme, hogy ezt most így mindegyiket elültessük. Úgyhogy most azt fogjuk csinálni. Egyenlőre a virágokat ide egy kupacba elültetem, és akkor ezek így hadörüljenek egymásnak. Legalább itt nem is lesznek majd annyira nekem módba. Mit tudom én, itt az egyik sarkot kijelöljük nekik, és akkor itt lesz egy ilyen kis virágos kertrész. Úgy látom, nincs is több virágunk, és akkor nekünk a répa kell, ez meg a, ugye a wheat seed, és akkor itt, amit készítettem, ilyen kis... ez a kapám, meg majd esetleg, hát egy-két földet lehet, hogy kicserélünk, itt a víz mellé tesszük, ugye, hogy itt nekem ne, tehát, hogy én ide tudjak itt kaját csinálni. Itt ezt kiütjük, ezt is.
Ó, összeszedtem közben a 8 földet, meg a 8 homokot, úgyhogy ezzel egy taskot meg is csináltunk. Hát az így tökéletesen szuper. Akkor egyelőre kicseréljük erre, és ide tesszük be a 10 darab földet. És ez itt szépen itt van a víz mellett, és akkor én itt így elkezdek itt. És akkor így. Oké, csodálatos. Na, egész jó. Szuper. És ezzel megint el is értünk egy achievementet. Mindjárt csinálunk el még egy ládát, mert hogy nem lesz elég a magoknak. Lehet, hogy a magoknak csinálunk amúgy még egy ládát. Külön egyébként lesz majd egy ilyen tárolórendszer, amiben sokkal több ilyen mag, meg ilyen mindenféle dolog el fog férni. De most egyelőre maradunk az alapnál, hogy ide berakjuk az összes ilyen mag valamit. Van itt rice is. Tudom is én még mi van itt. Ezeket ide rakjuk. Hopp, itt van ott még 4 virág. Jó. A kapát ne rakjuk ki. Ugye a... Hát majd lehet, hogy epret csinálunk amúgy, mert az egyébként jól mutat, ez is jól néz ki. És akkor itt az ideje, hogy készítsünk egy néhány fa farmot, úgyhogy ide rakok egy pár darab fát, és akkor itt mondjuk neki állhatnak így növegetni. Így egymás mellett, és akkor szedünk még fát, ugyanis nagyon sok fára lesz majd még szükségünk. Ugye ahhoz, hogy tovább tudjak én is haladni mindenféle questekkel. Hát mondhatni azért a fa elég sok mindenhez kell, illetve kell még kaját is szednem, hogyha úgy alakul, akkor azért legyen, ugye? És akkor így egyelőre szerintem így. Ha ide fa farmozok, akkor itt szerintem egyelőre jó is lesz. Lássuk akkor a questeket, ugye megcsináltuk mindent, kiszedem a rewardot, és ugye megcsináltuk ezt. Ezután mehetünk tovább arra, hogy megpróbálok szedni pókhálót. Ugye, hát vagy úgy lehet, hogy van ez a Flux nevezetű gaz, de az a baj, hogy ez lehet, hogy kell ilyen speckó helyen kell növeszteni. Van olyan infúzió, mondjuk ezt csak azt mondjuk craftingba kell simán, vagy ha van cotton bowlunk, cotton bowl-t lehet a cotton seedből, nem tudom, hogy van-e cotton seedünk, mindjárt megnézzük. Azt mondjuk még lehet, hogy érdemes lenne elültetni, hogy ó, van cotton seedünk. Hát akkor az így tökéletes is lesz. Jó, akkor még annyit csinálok, hogy még ezt itt kicseréljük, és akkor lesz cotton seedünk. Így, né? És akkor arra jó lesz, hogy szerezzünk pókhálót. Úgyhogy ez itt szépen növekednek, látjátok, már szépen nőnek is, úgyhogy ott már egy fa ki is nőtt a sokból. Jó. Ezt a port chestet, ezt én most egyelőre ide rakom. Hát még most nagy kupi van itt, de majd elpakolom itt a dolgokat. Lássuk akkor, ugye kardot már készítettem, és akkor adni fog nekünk 4 darab ilyen pókhálót kell majd összeszednünk, ugye, és akkor mehetünk tovább. Majd erre, na ezt kell majd még megcsinálnunk, ugyanis ez egy nagyon fontos része a játéknak. Ugye így lehet szerezni különböző érceket és minden mást. Na most ugye ezt a mest, ezt ugye pókhálóból lehet kraftolni, és ugye attól függ, hogy milyen anyagból kraftolod, attól függően szerez érceket, illetve minden más dolgot, meg ugye azt is, hogy mit teszel bele és ugye szűröd át folyamatosan. Ezt be lehet automatizálni, ugye ezt már megcsináltuk az első részbe, de majd megcsináljuk, viszont ez a fa, ezt nem lehet automatizálni, de van olyan verziója, amit lehet automatizálni. Vagy megcsináljuk esetleg ezt, hát igazából ezt még le tudom kraftolni. Ez is ugye úgy működik, hogy
Amit a tetejére kell tenni, ahogy emlékszem, és akkor alatta csöpög valami cucc kifele. Hát, hogy körülbelül ennyi rémlik, hogy valami csöpög alatta, és valami blokk lesz, hogy vizet kell talán beletenni, vagy valami hasonló, és akkor úgy készít nekünk dolgokat. Illetve még azt mondja, hogy sódát kellene szednünk, illetve dustot kellene csinálnunk. Ugye, amúgy alapvetően ezeket... jaj, az Ultimine! Jaj, már emlékszem, hogy miért nem tudtam kiütni egyszerre a blokkot. Ugye ahhoz, hogy ugye mondtam nektek az elején, hogy van egy gomb, amit ha nyomva tartasz, akkor kiüti az azonos blokkokat, ha egyiket megütöd. Na most ehhez kell ez a... Látjátok, ez a Ultiminer-es cucc, ami nekünk segít abban, hogy gyorsabban tudjunk szedni. Ugye dustot úgy lehet egyébként szerezni, hogy hát nem is tudom, milyen földet áldozzak be, de lehet, hogy innen beáldozok. Valahogy be lehet, valahogy át kell kompresszorolni valamit, vagy össze kell kraftolni. Az a baj, hogy emlékszem, már mindjárt nézzük, várjatok, csak mindjárt megnézzük, hogy hogy lehet dustot csinálni amúgy, mert talán ez a legegyszerűbb. Tehát az első az, hogy ugye végig kell kompresszorolni, kell hozzá ez a kalapács. Tényleg a kalapáccsal kell szétütni a blokkot, és akkor át fog változni. Közben a homokot kell hozzá szétütni, és akkor lesz belőle dust. Na most ilyen hammer izét kéne néznünk, hogy az honnan tudok kraftolni. Ilyen wooden hammert, azt így easy-be lehet kraftolni. Hát akkor ez jó van, srácok, hát ez akkor easy. Igazából mindjárt mutatom is nektek, hogy ez hogy működik. Ugye, mert mivel ugye a játékban van, nem csak shoulder van, kő meg ilyenek, hanem van dust is. Ugye ezt is lehet ebben szűrni, és akkor ad különböző jóságos dolgokat. És akkor... hogy is volt, mert annyit pofázok, hogy már elfelejtem, hogy kell kraftolni. De lehet, hogy ez lesz legegyszerűbb, hogyha így csinálom, és akkor így kipluszolom, és akkor meg is van. És akkor ez úgy működik, hogyha én fogom ezt a hammert, és akkor így kiütöm, akkor dustot fog belőle csinálni. Adjátok a homokból ide nekem. Tehát, hogy már két ilyen dustot készítettem is. De ugye ennél több kell, ugye meglett a... kaptunk grévet, nagyon jó. Sódert kaptunk, ugye 8-at kell összesen, meg 8 darab ilyen cobblestone-t kell még kiszedni, úgyhogy hát figyeljetek, fiúk, lányok, én azt mondom, hogy elköszönök, nem akarom túl hosszúra nyúzni az egyes részeket, egyelőre ez volt a kis bemelegítésünk, és akkor jövök vissza majd a következő részben. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem tetszett nektek ez a kis első bemelegítő rész, és ha a következőkben haladunk tovább, majd szeretnék lemenni kicsit bányászni, mert innen a én kis hát területecskémről nem nagyon akarom szétszedni, viszont bent, tehát a föld alatt azért jó lenne majd egy-két dolgot még kiszedni, hiszen ahhoz, hogy előre tudjunk haladni, nagyon sok mindent kell majd még szednünk és találnunk a különböző questeknek a teljesítéséhez. Vigyázzatok magatokra, találkozunk a következő részben. Sziasztok! Pacsi!